A dolgozók azt mondják, féltik a munkahelyüket. Színisa Tomásevics, az Újvidéki Vásár szakszervezetének elnöke figyelmeztetett, hogy Dragán Lukács vezérigazgató rá akarja kényszeríteni a foglalkoztatottakat arra, hogy a már meglévőből lépjenek át a vezetőség által támogatott új szakszervezetbe. Bukvalno za dva dana je natrano 70 ljudi da pređe u takozvani kompanijski sindikat. Ljudi koji vode taj sad sindikat su sve mahom direktori, znači nema ni jednog iz reda radnika i to su ljudi čak i pred penzijom. Tako da to čudi, da to čudi i kažem da ljudi su pod strahom i pod presijom pristali da izađu iz našeg sindikata. Az új igazgató kinevezését követően 20 új dolgozónak adott munkát. Felrólják még neki a szigorított munkahelyi viselkedési kódex bevezetését, valamint a túlzott költekezést is. 5 új gépkocsi vásárlásától is valószínűleg azért állt el, mert a sajtó kiszimatolta szándékát, mondta Színisa Tomásevics. A napokban többször próbáltunk kapcsolatba lépni az Újvidéki Vásár vezérigazgatójával. Dragán Lukácsot azonban nem sikerült elérnünk. Dragán Lukács korábban azt nyilatkozta a sajtónak, hogy semmi sem igaz az ellene felhozott vádakból. A Vásár régi szakszervezet május 13-ára figyelmeztető sztrájkot jelentett be, mivel az igazgató többszöri felkérésre sem volt hajlandó fogadni képviselőiket. Nije se udostojio ni nam odgovori, nego je samo forsiro taj njegov kompanijski sindikat. A jövő héten egy találkozót, majd egy sajtótájékoztatót szerveznek a tartományi kormány közvetítésével. Ezt annak érdekében teszik, hogy a jubiláris 80. nemzetközi mezőgazdasági vásár ne a dolgozók sztrájkjáról maradjon emlékezetes.